Somonyai Attila öl, ki szeret. Néha szótőrökkel összeverekszünk, és agyonszúrjuk a másikat vele. Félholtan, a padlón, altériában hörögve egymást nézzük, és felsegítjük a másikat nevetve. Amíg nem szeretsz, csak finomkodsz. Minden eszközzel azon vagy, hogy ideig, óráig azt kapd, ami a szándékod. De ha szereted, azért élsz, mert ő van. És nem mondom, rohadt nehéz, és nem fenékig tej föl, mert ő is lesz, hogy vérig sért, csak más, hogy valami csak fáj, vagy amúgy öröm. Mi itthon szeretünk, tiszta szívből, ezért gyilkosok is vagyunk egyben. Vannak napok, hogy egymást megöljük, de ez az éltetés miatt vagyok vele, s ő